Elkezdődött a második félidő az ETE Dorog találkozón, az MB2 32. fordulójában. 1-0-ra vezet az ETE Kroner találatával, és a vendégek cseréltek. Német Ádám helyett Kovács Dániel érkezett a pályára 20-as számmal. Az előbb labdához is ért Kovács, de most Szedlár robog a bal szélen, és aztán jön a beadás, ami inkább kapura lövés lett a végén Szellák részéről. Nyilván nem okozott gondot Kovács Zoltánnak. Az első félidőben 10-7 volt a kapura lövések, illetve a kapu felé tartó lövéseknek az aránya az ETE javára, de a kaput csak 3 találta el, mármint Zalai oldalról, 2 pedig a dorogiaktól. És ugye Kroner volt az egyik, aki be is tudta venni a hálót. Nagy Tamás. Udák teljesen üresen, nem is értem, hol vannak a dorogi játékosok. Ezt kiteszi oldalra Babatinak. Babati befelé húz, a lövésébe belelépett a védő. Polényi teszi ki oldalra. Hátra került a labda Kronerhez, aztán Nagy Tamás. Most már jobban visszazártak a középpályásai is a vendégcsapatnak. Az imént ugye Hudák teljesen üresen volt, most a Nagy Tamásra az előbb már 2-3-an is kiváltottak. Babati visszagurít Polényihez, Polényi középre Hudákhoz. Nagy Tamás. Hudák. Babati. Ez eddig jó, és elesett, és meg is kapja a szabadrúgást. Na, az viszont egy remek szög Babatinak. Ugye ebben a szezonban már rúgott nem egy szabadrúgás gólt Babati Benyámin, ennél messzebbről is volt, hogy bevasalta. De nem biztos, hogy ő fogja elvégezni, hiszen Vernes is szereti ezt a műfajt. És Hudák is a labda mögött. 48. perc. Olyan 23 méterre lehet a kaputól a labda. Vernes igazgatja még mindig. Most Vajdát zavarhatja a nap. És ott a hatalmas gól. Vernes, ami nem ment 11-ről, az 23-ról. Nagyon szépen, irgalmatlanul felrakta a Valfi cakba a labdát. 2-0 a
az ítél javára. Akárcsak az első fél időt, a másodikat is góllal kezdi az ETE. Akkor Kronert, most Vernes. Nyomtatjuk, hogy javít Vernes Rihárda, kihagyott büntető után. 49. percben 2-0-ra vezet az ETE. Vernesnek ez már a 8. gólja lesz az idei bajnokságon. Beéri ezzel Babatit. Erre a góra, ahogy mondani szokták, csak csettinteni lehetett. Igen, közben itt a gépet bűvöltük, kicsit csak félszemmel tudtam nézni a pályát, de hát nagyon-nagyon kellett ez a gól. Közben a szünetben Vlaszák Gézával, az ETE volt kapusával, mesterével, kapusedzőjével beszélgettem. Kérdeztem, hogy mi lesz a folytatásban, azt mondta, borzasztóan nehéz lesz, de ő nagyon-nagyon bízik, illetve biztos abban, hogy meg lesz az MB2-es tagság jövőre is. Hát mi is ebben bízunk. Nem tudom, mondtad-e közben a félidei eredményeket? Hát a Budafok, aki az ETE mögött van egyel, az a félidőben 3-0-ra vezetett. És ez egy nagyon-nagyon komoly fegyvertény a Budafok együttesétől, hiszen ők a Csákvár ellen vezettek 3-0-ra idegenben, és ez a Csákvár, ez mondjuk az ETE-t itt megverte Zalaegerszegen. És a másik, ami még a zalai szempontból nagyon fontos találkozón, ott a Sopron-Szeged összecsapáson, legutoljára, amikor ránéztem, akkor 0-1 volt az állás. Igen, ez egyik eredmény sem jó zalaegerszegi szempontból, sőt, ha úgy nézzük, akkor a dorogiak számára sem, bár nekik most a jelenlegi helyzet egyelőre a legrosszabb, hiszen 2-0-ra vezetnek a kékfehérek, és most is úgy tűnik, hogy maradt támadásban az ETE, és amiről már sokszor beszéltünk a mai meccsen is, hogy ez a 2-0, ez korán sem biztos, hogy egy megnyert találkozót jelent majd. Ugye volt már 2-0-ás vezetése tavasszal az ETE-nek itthon, a Szolnok ellen, azt 3-2-es vereség lett a vége. Ráadásul úgy, hogy ember előnyben játszott az ETE, vagy 30 percet, mégis kikapott a Tiszaparti Egyesülettől, úgyhogy ez a meccs még nincs lefutva. Amúgy is nagyon sok edző szokta emlegetni, hogy a 2-0 a legveszélyesebb eredmény, mert a csapat elhiszi, hogy megvan a biztos vezetés, aztán talál egy gólt az ellenfél, akkor utána már kapkodni kell, és sokkal jobban ügyelni, hogy nehogy a 3 pontból csak egy legyen. És elrontják a dorogiat. De úgy megtudtuk, hogy a dorogiak házi gólfelelőse Mészáros Áron sérült, megsérült a legutóbbi Soroksár elleni találkozón, így ezért nem tudta vállalni a mai játékot. Hát ez egyelőre azt mondhatjuk, hogy az ETE számára igen jó jött, hiszen sok gólveszélyt eddig nem alakított ki a vendéggárda Kovács kapuja előtt. Amúgy az eredmények oldalt böngészszük, akkor nem biztos, hogy teljesen megbízható lesz, hiszen az ETE mérkőzésén fél időben 0-0-át írtak, pedig 2-0, és most is csak az 1-0-át írták be. Közben pedig beintette az asszisztens a szabálytalanságot Polényinél. Most már javították egyébként az ETE 2-0-ra vezet az eredményeken oldalon is, de a Szeged is Sopronban, ami továbbra is azt kell, hogy mondjuk, hogy nagyon nem jó, mert így hiába nyer az ETE, nem fogja megelőzni a Tiszaparti együttest. Szellák tette vissza. Városi. Kicsit rátartott Nagy Tamás, de még jó volt a passz Csatónak. Aztán jön a beívelés, ezt Lencsés fejeli ki.
fennakadt ott Bedi, de aztán Eker szépen és harcosan megtartotta a labdát, ez pedig lesz Babatinál. A nézők kicsit dühöngenek, de az asszisztens Legaza beintette. Legaza, bocsánat. Ötvenötödik perc, 2-0-ra vezet az ETE. Nagy Tamás pedig fennakadt a szellákon, amit lefújt a játékvezető. Szabadrúgás az ETE javára. Kroner. Vernes. A második csel már nem jön be Nagyházi mellett. Aztán Polényi lépett oda keményen, és végül Szedlákról megy ki a labda. Dobhat az ETE. Polényi Bedi felé. Bedi a labda. Szedlák kézgyanús szituációban tartotta meg a labdát, de nem fújták le, most Polényi nem tudja magát áthámozni Szedlár Zoltánon. Róla ment ki a labda már, mint Szedlárról. Dobhat majd az ETE, ha meg lesz a labda Polényinek. Nagy nehezen előkapart egyet. Vernes feleslegesen emelgette. Aztán végül csak bejön neki a második esernyő. Városi küzd a labdáért, de Kroner fejelte el. Lencsés. Lencsés, eddig jó. Lencsés. Kiteszi oldalra Babatinak, ez most nem lesz, jön a beadás. A hosszú viszont nincs egerszegi játékos. Most pedig egy kiírással kedveskednek az ETE vezetőségének az egerszegi szurkolók. A többségi tulajdonos V. Gábornak és Ágoston Zoltán ügyvezetőnek üzennek az egerszegi fanatikusok. Az idei nyári divatra hívják fel a figyelmet. Ágoston és Végúr számára kalap és kabát. Ez a kiírás. Ezt lefordíthatjuk nyilvánvalóan úgy, hogy az alaegerszegi szurkolók nem ragaszkodnak a két vezetőhöz a következő szezonban. Nem mondhatjuk, hogy felhőtlen a kapcsolat a vezetőség és a szurkoló tábor között. Nem, de ezzel nem is nekünk kell foglalkozni. Mindenkinek vannak vélt valós sérelmei oda-vissza. Én egyetlen szóval nem mondom azt, hogy rosszat akartak. Hát nem jól sült el ez a bajnoki szezon, az már biztos. De hát másban nem tudunk, mint hogy reménykedni, hogy nem lesz katasztrófa, nem lesz tragédia, és ezért most mindent meg kell tenni, akár szurkoló, akár vezető, akár játékos, aki valamit hozzá tud tenni, annak hozzá kell tennie. Közben Babati huppant a gyepre, aztán most már Városi fordítja át a túloldalra. 58. percben járunk, jön is a középreadás, ezt ki tudta tenni Devecseri, és most már lehet talán fordulni, Vernes még megtartja a labdát. És van üres ember, Hudák. Most gurítja elé Vernes, a szélen ott van Babati, középen pedig, ez egy hazaadás lett végül is. Jön Sitku Illés, hogyha jól látom, ő meleg itt a dorogiaknál, és most érkezik a kispadhoz. Ő már azért letett itt a magyar labdarúgás porondján elég sokat. Csupaszív játékosról van szó. Bora fordítja át a túloldalra. Én gyorsan ránézek közben az eredményekre. Marci, visszaadom a mikrofont. Igen, Sitku készülődik beállni majd a vendégcsapatban. Ugye a legutóbbi mérkőzésen, ahogy említettük, ő mentett pontot a Dorog számára. Ez még csak a második találata volt az idei szezonban Sitku Illésnek.
pedig ahogy említetted, valóban egy rutinos játékosról van szó. Rengeteg NB1-es mérkőzéssel a háta mögött, ugye a Ferencváros csapatában tűnt fel, még annak idején Svitku Illés bejátszott több helyen is, Siófokon is többek között. Most pedig Kovács előreívelése, amit visszabólintott Csató. Most pedig Lencsés nem figyelt, aztán érzésem szerint lerántotta a vendégek játékosát, Szalait, de nem fújta le a játékvezető. Eladja viszont a labdát Nagy Tamás, a játékvezető megállítja a mérkőzést, mert lemaradt a földön Lencsés, akinek valószínű görcsöt kaphatott a lába, saját magának próbálja nyújtani a védő. Ez a leérszigi orvosi stáb itt a vonal mellett várakozik, de szerintem nem kell bejönniük. A csere viszont megtörténik, 16-ossal Szedlár Zoltán adja el a játékteret, és jön 9-essel Sitku Illés. Ez a második cseréje volt már a vendégeknek, hogy a szünetben Német ment le, és jött Kovács Dániel a helyére. Egyelőre sokszor nem ért labdába Kovács. Babati, Nagy Tamás kapott egy kis bodycheket, de ez még belefért. Sitku pedig a földre kerül, ez is gyanús volt, de ez sem fújta le Német. Eker rápöckölte az ellenfélre, így dobhat az étéje. A Zalaegerszeg még nem cserélt. Ott a padon Szemerédi, Forgács, Patvaros, jelen a Nagy Gábor, Horváth Krisztofer és Fodor Ákos vár bevetésre. Közben Babati kap egy jó labdát, Bora mellett eltolja, ez még így jó lehet, aztán középre, de Vernest megelőzték. Nagy Tamás érkezett nagy rösssel, de végül nem róla, hanem Polényiről megy ki a labda, Sitku dobhat. Faragó. Jön egy ívelés, Kovácsnak kell figyelnie, meg is szerzi a labdát Sitku elől. A vendégeknél még Zima, Víg, Fürjes, Ungvári és Simon Attila az, aki lehetőséget kaphat Schindler Szabolcstól. Bora. A 63. percben fordultunk, 2-0 az ETL javára Króner és Vernes góljaival. Krónernek ugye a második, Vernesnek pedig a 8. találata volt ez idén. Szellák teszi ki, Városi, Les. Városi nem érti, nekem sem tűnt annak, tehát nem ülünk egy vonalban. Közben kollégám böngészi az eredményeket, és hogy állnak a többi pályán a meccsek. Egyelőre úgy tűnik, hogy ez hiába nyer az ETE, mégsem mondható, hogy annyira az ETE fordulója lenne. Egyértelműen így van, hiszen a rivális csapatok jól szerepelnek. Gyorsan elmondom, amit látni, Békés Csaba Vác 0-0, Siófok vezet 2-1 a Budaörs ellen, Cegléden most született a harmadik találat. Itt a házigazdák, most már 3 góllal vezettek a Szolnok ellen. Csákvár Budafok, ahogy említettük korábban, 0-3. A Győri Eto Soroksár meccs gól nélküli döntetlennel áll jelen pillanatban. Szintúgy a Mosonmagyaróvár Gazinc-Barcika összecsapás. Szeged vezet Sopronban, továbbra is 2-0-ra. Úgyhogy még szerintem tartogat gólokat itt a közel fél óra, vagy hátrajövő fél óra még a többi pályán is, aztán 19 órakor kezdődik majd az MTK Budapest Gyirmót összecsapás.
Itt pedig 2-0 az ETA javára, és most a dorogiak próbálkozhatnak majd egy támadással. Sitko kerül a földre, és ez sem fújja le német Ádám. Sitko dühöng most egy sort. Nagy Tamás Babatilesre futott. Nem is indította őt Nagy Tamás. Kroner. Nagy Tamás. Vernes. Jön mellette Polényi. Ő kapja a labdát. Hosszún Ecker, de hát ez nagyon hosszú volt, szó szerint ez a beadás. El is hagyta a játékteret a labda, dobhatnak a vendégek, Szalai végzi majd el. A következő fordulóban az ET majd Soroksárra látogat. Őket hazai pályán megverte az ETM 2-0-ra, de hát az már nagyon régen volt. Jelenleg 8. a Soroksár együttese a táblázaton. Mondanunk sem kell, hogy nem lesz könnyű dolga kedden, bocsánat, szerdán az ETA gárdájának Soroksáron. Babati, így ez egy kemény összecsapás volt ott Faragóval. Szerencsére mind a két játékos úgy tűnik, hogy megúszta. De az ETA kapta a szabadrúgást. A Dorog pedig majd a Kisvárdát fogadja otthon. Hát ha az ETA-nek nehéz meccse lesz a Soroksár ellen, akkor a dorogiaknak legalább olyan kemény feladat jut a tabella második Kisvárda ellen. Igaz, ők otthon játszhatnak. Vernes. Jön a beadás, a hosszú megint csak vendégjátékos, ki is csúsztatta a labdát Szalai. Most Babati keveredett át arra az oldalra. Bedit próbálja meg játékba hozni, de Szalai nagyon ügyesen lefülelte a labdát. És indítja Sitkut, aki mellett teszi tovább, és jön Tomás Léránt. Lénárt, bocsánat. Még mindig ő a labdával, és ezt a faltot már megkapja Sitku. Nem, les. Szegény Zsitku Illés már legalább harmadszor, negyedszer került a földre, mindegyik ilyen véleményen szituációt, és mindannyiszor ellene ítéltek. De rá nagyon kell figyelni, de Vecseri próbálja őrizni, hiszen agilis, rendkívül Zsitku, és ahogy említettem, ez a mérkőzés, nem tudom, egyetértesz-e, és ez még nincs megnyerve. Nincs, ugye a korábbi mérkőzések tapasztalata is mondatja velünk, hogy ezt a 90 percig végig kell hajtani, tehát nem lehet leállni, nem lehet visszaállni, mert ahogy korábban mondtad, a 2-0 talán a legveszélyesebb eredmények egyike. Sitku rajtórán közben egy labdára, Kovács emeli ki a kapu előteréből, Vernes nem igazán láthatta a labdát, hátta volt neki, aztán most meg is tartja Vernes két ember között, aztán elhúzta a lábát Szellák. Most őt nyugtatja német Ádám. Hát szerintem az utolsó figyelmeztetés a Szelláknak most egyelőre megúszta szóbeli feddéssel. Vernes lassan-lassan azért feltápászkodik. Nem volt azért akkora rúgás, bár kellemetlen tud lenni, hogyha az Achillesre vagy a vádlira kap valaki egyet. Szabadrugással jöhet majd az ETA. Kis területen csoportosulnak a kék-fehérek, aztán most már Bedi kapja Hudáktól, Devecseri, aztán megint Hudák Martin. Ez még jó lehet, de így lesz.
abban a pillanatban emelte az asszisztens az ászlaját, Pápai Zoltán, a hozzánk közelebb álló Spori egyből jelzett. Így szabadrugásra jöhetett a dolog, és már indítaná is a társát Csató, de nem tudja bent tartani Szalai a labdát. Így az ETL jöhet Taccsal, valamivel több mint 20 perccel a mérkőzés vége előtt. Jön egy előreívelés, Devecseri rúgja ki oldalra, ezúttal a Dorog dobhat. Dorog részéről egy darab szurkolót látok a vendég szektorban. Ő csendben figyeli a mérkőzést. Kényelmesen senki nem zavarja. Maximum az eredmény, mert az a Dorog számára nem túl kedvező, hiszen 2-0-ra vezet az ETL. Pedig a dorogiaknak annak idején is, már mostanában nem jártam a stadionjukba, de igen masszív, kemény szurkoló tábora volt. Vernes két ember között próbálta megtartani a labdát, nem sikerült neki, Városi, Sitku. Kroner mögötte, Sitku tartja jól a labdát, és most már kap egy szabad rúgást. Kroner pedig elviszi a labdát, aztán Sitku is ott hagyja, és végül Nagyházi végezte el a szabad rúgást. Babati zavarja Borát, aki Városi felé vágta előre a labdát. Városi. Faragó. Jön egy ívelés, ez Kovácsi. Lassan talán, tudom, egyet értesz-e velem, hogy lehet, hogy az Eténél sem ártana egy kis vérfrissítés itt a cseréket illetően, hiszen még Artner Tamás egy változtatás sem hajtott végre. És mondjuk, ha előre akarna cserélni, akkor mondjuk Jelena érkezhetne, akár mondjuk Ecker helyére, aki a második fél időben szinte észrevehetetlen. Igen, Jelena az utóbbi mérkőzéseken rendre jól teljesített. Én megmondom őszintén, szeretem a játékát. Azt hiszem, hogy a Dunaszerdahelyen lenni idegenbeli felkészülési mérkőzésen láttam először Jelenát, Jelena Richárdot, és ott abszolút jó benyomást tett. Egy nagyon jól felépített játékos, jó fizikummal, gólérzékeny, jól bánik a labdával. Most Eckerrel kapcsolatban csak annyi kétségem van, hogy nem tudom, hogy a fiatal szabálynak ő megfelelne, hogyha mondjuk ő helyére jönne Jelena. Erre is figyelni kell azért a mestereknek. Aztán érkeznek ide a padokhoz azért melegítő játékosok, vagy melegítésből visszatérő játékosok. Kroner. Sitku támadta, ez egy jó előreívelés, de Ecker elől el tudta vinni Csató Martin. Kudák. Ez egy jó kiugratás, és nincsen les Babati. 16-oson belül most már nem tudja visszagurítani így szöglet. Jöhet a negyedik zalai sarokrúgás majd. És ezért a kapu mögötti zalai ultrák is csinálnak egy kis hangulatot. Hát Babati, illetve Vernes sétálnak le oda szögletzászlóhoz, akár kicsiben is elvégezhetik, de szerintem be fogja majd ívelni Babati.
Jelen a Richard egyébként a fiatal szabálynak megfelelni, hiszen ő 98-as születésű játékos. Jön a szöglet, amit Csitku csúsztat ki a hosszú oldalon, és még becsületből futott utána Szellák, de esélye nem volt elérni, és jön a harmadik csere, és akit vártunk, Simon Attila érkezik a vendégeknél a pályára, az egykori ZTE játékos, aki szintén ugye rengeteg NB1-es mérkőzést tudhat a háta mögött, közben pedig újabb ivószünet lesz. Az Ete is cserélni fog, amúgy 18-assal Horváth Krisztofer készül majd beállni, ő pedig ugye szintén egy nagyon fiatal játékos, 2002-es születésű. Úgyhogy ő aztán abszolút fiatalnak mondható. Az ivó szünet a 75. perc végén, egyébként 2-0 továbbra is az Etének, az utolsó negyed órába fordulunk majd. És kíváncsi vagyok, hogy Horváth kinek a helyére jön. A túloldalon Simon Szellákot váltotta, itt pedig az Eténél Lencsés távozik, és jön Horváth Krisztofer. Én nem tudom igazából, mi indokolja ezt a cserét, lehet, hogy Lencsés elfáradt egy picit, pedig szerintem nem játszott rosszul. Illetve igen, kollégám mondja, hogy volt ez az eset, amikor görcsöt kapott, és egy pár percig tulajdonképpen saját magát ápolta a játékos. És közben pedig nagy meglepetésre számomra a Sopron egyenlített a Szeged ellen. 2-2-re áll az a mérkőzés. 2-0-ra vezetett a Szeged, és a Sopron két percen belül egyenlített. A 71 és a 73. percben. Hát ez viszont most már nagyon jó az ETL számára. A Budafok tartja az előnyét, legalábbis a vezetését, hiszen kaptak ők is egy gólt a Csákvártól, de hát 3-1 az még magabiztos vezetés. A Mosonmagyaróvár-Kazincbarcika találkozó pedig 0-0-ra áll továbbra is, ami még ugye pontszámban érdekesebb lehet. Ez jó váltás, Babati, és itt megrángatta Bora. Vernes. Hátra felé Kronerhez. Ez veszélyes, és Devecserinek ott bizony közbe is kellett avatkozni, ez sárga lap lesz egyértelműen. Ellentmondást nem tűrően felvágta Tomás Lénártot. Devecseri Szilárd meg is kapta a lapot a 78. percben. Csapatunkból Sárgaló 13-as számban játszott Devecseri Szilárd kapta. A csímbe kapta a Devecseri a labdát, és bizony, ha nem vágja fel a dorogi játékost, akkor abból könnyedén zicser lehetett volna. Nyílt volt a kapu felé az út, Devecseri viszont szabálytalanul, de megállította Tomás Lénártot. Most pedig jön a szabadrugás, Bora középen is, szép itt a dorog. Nem figyeltek rá, Kovács ugye a lest jelez, de a játékvezető megadja a találatot. Az előre húzódó Bora György bebólintotta, és igen, magunkat tudjuk csak ismételni, egy erről beszéltünk, ez a meccs még nincs lefutva. És meg is kapta az ETE menetrendszerűen azt a gólt, amit az utóbbi időben, főleg hazai pályán, általában a második félidő hajrája környékén mindig beszed. Egyelőre még vezet az ETE 2-1-re, de most már tényleg nagyon kell figyelni. Azért a legjobb, hogyha rúgna még egyet az Ete.
Vernest állítják most meg szabálytalanul. Hát így viszont még, ahogy vártuk, izgalmas lesz a vége. Abszolút, és nem akarom most senki nyakába varni az előző szituációt. Egy jó lövés közben Hudák, és ki tudta tolni Vajda. Tehát nem tudom, emlékszel-e, miből indult ez az egész szituáció, egy pontatlan passzból ott hátul. Tehát nem volt pontos Kroner átadása, ugye rárajtolt a soproni játékos, aztán kénytelen volt már a faltot véteni Devecseri, meg is kapta ért a sárgáját, de nem is ez a lényeg, hanem egy pontos passzott a hátsó alakzatban, aztán ez elkerülhető lett volna, így viszont kapott belőlezet egy gólt. Igen, hát a sajnos ugye nem tudjuk megállapítani visszajátszás nélkül, hogy les volt-e vagy nem, de az asszisztens és a játékvezetés egyértelműen mutatta, hogy gól. Ezzel most már kár itt vitatkozni, az ETL kapusa nagyon emelgette a kezét Kovács, de hát ez nem mérvadó. 2-1 tehát, és 10 perc a rendes játékidőből hátra lévő idő. Most egy eladott labda a vendégeknél, Ecker próbálna meg elmenni, de jön Bora, és kivágja az üres nézőtérre a labdát. Ugye elkészült az az északi rész, ha jól emlékszem, ugye egy éve lassan most már. De hát sokszor nem nyitották meg. Itt a tavaszi szezon elején még igen, aztán elég hamar úgy döntött a vezetőség, hogy nem nyitják meg azt az oldalt. Így nem kell akkor ott személyzetet biztosítani, hiszen ugye nincsen finoman szólva sem teáthásról semmit Zalaegerszegen. Konkrétan ugye lézengenek az emberek a stadionban. A mai meccs az egy picit kivétel, hiszen ugye a szurkoló tábornak is köszönhetően jóval többen vannak, mint a tavasz korábbi mérkőzésein. De hát hol van ez attól, amit itt mi korábban ugye megszoktunk az NB1-ben, de még egy ideig az NB2-ben is 3000 körüli nézőszámok voltak itt Zalaegerszegen. Jöhet majd bedobással a vendégcsapat, Szalai. Gyorsan megszerezte az ETE, és továbbra is csak magamat tudom ismételni, nagyon-nagyon kellene egy harmadik gól, mert nehogy úgy járjunk, mint mondjuk a Budaörs ellen, akkor a 90. percben kapott gólt az ETE, és kapott ki. Aztán a, ugye korábban a Szolnok ellen szintén a mérkőzés hajrájában, ha jól emlékszem, a 83. perc környékén kapott gólt az ETE. Faragó. Sitku. Vissza Faragóhoz. Ki oldalra. Ön Szalai beadás a Sitku középen, és óriási szerencséje volt az ETE-nek, hogy Simon Attila két lépésről nem tudta begyötörni a labdát. Hát ezt megköszönhetjük a volt ETE csatárnak. Közben pedig sárga lap lesz Kovács. Dániel számára. De egy Zalai játékos még mindig a gyepen. Ha jól látom, Vernes az. És most jönnie kell az orvosi személyzetnek is. Ja, az Zalaegerszegnek még bőven van csere lehetőség, ez a bőven, ez kettő. Szerintem csak Horváth Krisztófer az, aki beállt. És labdába még nem igazán ért. Ha Vernes megsérül, akkor jelen a érkezhet. De nem, egyelőre Patvaros áll az oldalvonal mellett. Közben az ETE egykori kiváló játékos, a Cigány Csaba próbálja itt buzdítani a környékünkön élő nézőket a szurkolásra. És az ETE mind a két csere lehetőségét ki fogja használni, hiszen érkezik majd Fodor Ákos is, úgy tűnik, tehát nem előre fog cserélni Artner Tamás. Hiszen Patvaros középpályás,
Fodor pedig védő. Kroner szabálytalankodott Sitkóval szemben, és most jöhet a kettős csere az etében. Babati jön le, és jön Patvaros a helyére. A másik csere pedig egyelőre még nem tudjuk, hogy ki lesz az. Vernes, akit ugye ápolni kellett, várható volt. Számomra ez egyértelműen azt jelzi, hogy két támadó helyett két inkább védekező játékos érkezik, hogy foggal körömmel, de meg akarja tartani az ETS-t a 2-1-es vezetést. Igen, nem tudom, hogy ez a jó taktika, nincs rálátásom. Pontosabban rálátásom van, de nem igazán szokott bejönni, amikor valaki nagyon ráül az eredményre, hát ne legyen így. Előre húzódik mindenki, és jön az ívelés. Kroner tudja elbólintani oldalra, aztán kivágják az egerszegiek. Tehát ebből, hogy elvagdossák a labdákat a kapu előteréből, nem biztos, hogy jó dolog sül ki, de aztán az is benne van a pakliba, hogy sikerül megtartani az eredményt az etének minden további nélkül. Az előbbi Simon helyzetnél azért már gyakorlatilag gólt lehetett kiáltani. De hát azt megúszta az ETL, de nagyon figyelni kell továbbra is. Tulajdonképpen Ecker marad elől zalai részről, és Horváth Krisztófer, Patvaros és Bedi még azok, akik majd próbálnak a támadáshoz csatlakozni, legalábbis így elsőre most úgy tűnik. Hátul pedig Polényi dobhat 4 perccel a rendes játékidő vége előtt. Patvaros fejelte föl a labdát, Horváth Krisztófert pedig lebirkózta Nagyházi. Így szabadrúgásra jöhet majd az ETE. Horváth eladja. Ecker visszaszerzi, de szabálytalanul. Bora végzi el a szabadrúgást. Bedi hátul, Simon mellett tartotta meg a labdát, aztán kirúgja ő is a tribűnre. Szalai két ember között, remekül megy el, nem tudta szerelni Fodor. Jön a beadás, és aztán Nagy Tamás az, aki kibólintja. Sitko megint a földön volt, de nem tudott, vagy nem kapott szabadrúgást, pontosabban az 11-es lett volna, a lefújják. Horváth Krisztófer szerelt. Jön a bedobás. Aztán a beívelés. Kovács nem tudta levenni, viszont egy távoli löket csatóéba lépnek bele az egerszegiek. Ecker fut a labdáért, de előnyösebb helyzetben volt a dorogi védő. Most pedig egy előreívelés a vendégek hálóőrétől, Vajdától, de ez kiment, és nem is indultak rá a társak, mert lesellettek volna ott elő Sitkuék. Így most bedobásra jöhet majd a ZTE. 2 perc a rendes játékidőből hátra. Bizonyára az ivószünet cserék pontosabban, illetve a két gól miatt is most biztos többet fog hosszabbítani német, mint az első fél időben. Akkor 1 percet tett rá. Én legalább 3-mal számolok itt ebben a játék részben. 2-1-re vezet az ETL, de figyelni kell ott hátul. Kroner fejelt el a labdát, aztán Polényi, Horváth Krisztófer hátra. Polényi ismét. Előre, de ellenfélhez, illetve Ecker. Ecker most megszerzi, és a hosszú
de nem a hosszú, hanem Horváth Krisztófer kapja, aki aztán el is veszíti a labdát. Pedig a túloldal talán jobb választás lett volna, ott Fodor robogott. Sheet Cookies. Nem fújták le, Devecseri mellett esett el, és befogta a kezével a labdát egy kicsit Sitku, most viszont eladják. Ez jó eddig, Ecker a les határon. Udák nem indít, helyette kap egy szabad rúgást. És ápolni kell Udákot is, hogy cserélni már nem lehet. Ugye az előbb használta ki Arter Tamás mind a két csere lehetőségét. Udáknak mindenképpen folytatnia kell. A rendes játékidőből most már csak másodpercek vannak hátra, de ahogy említettem, biztosra vehető pár perc hosszabbítás. És ha jól látom, három lesz, jól tippeltem. Hármas szám van a táblán. Böcskei játékvezető, tartalékjátékvezető most fel is mutatja. Játékvezető három. Horváth. Patvaros, vissza Horváthoz. Eddig jó, Horváth. Fodor majdnem elvett előre, hol? Elesik, Horváth Krisztófer is kap egy sárga lapot. De ha Fodor nem veszi előle a labdát, akkor Horváth rálőhette volna. Szépen bement ott a fiatal játékos, és a saját csapattársa vett el előle a labdát. Utána aztán ott volt egy kis kontakt, Horváth elesett, szerintem annyira nem akarta eljátszani a 11-est, hogy sárgát kapjon, de hát Német felmutatta a kártyát. Nagy Tamás bólintja előre. Csató, ő haza. Hosszabbítás perceiben járunk most már. Tudom, indított egy kollégám egy stoppert, mert ugye a rendes játék mérő eredménytáblán ott nem. Körülbelül egy perc ment el. Valamivel több, mint egy perc, és kap egy... Végülis nem szabadrúgás, csak bedobást a dolog. Földön maradt, ott Krónerrel való ütközés után Bora. De csak bedobás lesz. Nagyházi végzi majd el. Mire erre sor kerül, lassan 2 perc is lecsorog a hosszabbításból. Mert valamennyit még így rá fog tenni szerintem. Német, Patvaros nem tudta átvenni, de azért fut a labda után. Faragó adta haza, aztán rúgja előre Vajda, Devecseri fejeli fel ellenfélhez. Városi, aztán Polényi, és így most megvan Horváthnak a labda. Ecker mutatja elő, Horváth, jó volt a csel, Bedi. Ecker lesen. Hosszabbításból körülbelül 1/2 perc van. Plusz, ha még Német valamennyit ráhúz. Vajda íveli előre, Kovácsnak kell figyelnie, jön is. Övé a labda, ráfekszik. Nem fogja gyorsan elvégezni. Még mindig van egy 10 másodperc a hosszabbításból. És lefújja Német. Megvan, nagyon fontos győzelem hazai pályán az Alaegerszeg számára. Mondhatjuk talán, hogy megérdemelten. 2-1-re győzött Kroner, illetve Vernes góljaival az Alaegerszeg a dorogból Bora szépített. A jövő héten Soroksára látogat a csapat. Megjön egy gyors összegzés. Nagyon fontos, 3 pontot gyűjtött be az ETE, az biztos. Köszönöm szépen, nagyon jókor jött az elején a gól, aztán ugye ott volt az a kihagyott 11-es, amivel talán egy picit rendbe rakhatta volna az ETE a folytatásra a játékát.
sikerült egy remekbe szabott Bernes góllal megduplázni az előtt a második fél időben, aztán jött a szokásos vendég találat, itt meleg volt azért itt a vége, Simon Attila előtt ott volt az egyenlítési lehetőség, ez kimaradt, nagyon-nagyon fontos volt az alaiak szempontjából a három gól. Én megköszönöm egyébként mindenkinek, aki itt volt velünk a cseten is, nagyon kulturáltan tudtunk beszélgetni, és várjuk őket majd a legközelebbi Nem Tévés Zalasport közvetítésen. Én Gyimesi Márton barátom nevében is köszönöm a figyelmüket, további kellemes hosszú hétvégét kívánok mindenkinek, Marci, még a végére egy szó. Sopron meccs egyelőre X-re áll, még nem ért véget a hosszabbítás, én is csak csatlakozni tudok.